A Bodrog és a Tisza találkozásánál adták át a Tokaji Vízitúra Központot. A Magyar Kajakkenu Szövetség még a 2013. évi fejlesztési stratégiájában döntött úgy, hogy a versenysport mellett a szabadidősport és a víziturisztika felé is nyit, közölte Schmidt Gábor, a szövetség elnöke. Azt is hozzátette, hogy a szövetség és a kormány elképzelése találkozott, így állami forrást is biztosítanak a beruházásokhoz. Magyarországon, amely nagyon gazdag természetes vizekben, egyedülálló lehetőség van a kezünkben, hogy a víziturizmust egy új, valós turisztikai termékké formáljuk és kínáljuk mind a belföldi, mind a külföldi turisták számára. Örömmel jelenthetem önöknek, hogy a felső tiszai hálózat fejlesztése elkészült. Tiszabestől Tiszacsegéig 14 új vagy megújított hely várja a sportolni, túrázni vágyókat. Ez a tokai beruházás arra is jó példa, hogy hogyan tud több fejlesztés erősíteni egymást. A mellettünk lévő területen rövidesen építkezni fog az Aggteleki Nemzeti Park, kikötő épül majd az úszóhajó programra, és számos kerékpárút újul meg a környéken. 2019 végére számos helyen összesen 150 helyszín kapcsolódik majd be a vízitúra hálózatba. A vízisport népszerűsítésére a Magyar Kajakkenu Szövetség a gyermekek számára vízivándortábort indított. Idén a vízivándortábor keretein belül már 6 útvonalat jegyzünk. A Bodrogon, a Felső-Tiszán, a Szigetközben, a Dunakanyarban, az Alsó-Dunán és a Körösök vidékén. Mintegy 3500 gyerek fog az én egykori önmagamhoz hasonlóan vízre szállni a mi segítségünkkel. Ez nem pusztán statisztikai adat, ez 3500 mosoly, 3500 csodálatos emlék. Magyarország miniszterelnöke köszöntőjében kiemelte, bár a tokai átadó kis esemény mégis nagynak számít, mivel különböző területek szakemberei fogtak össze egy közös cél érdekében. Orbán Viktor hozzátette, Európa 4 legkevesebbet sportoló országa közé tartozunk, jelenleg a fiatalok mindössze 36%-a sportol rendszeresen. A kormány célja, hogy minden korosztályt aktívabbá tegyenek. A miniszterelnök egy jó hírrel is érkezett Tokajba. Mai ünnepségünk sürgetésének eredményeképpen döntés született, sőt, talán munka is hamarosan megindul, hogy a bicikli út, amely belefutott a vízbe, vagy a hídbe, vagy nem is tudom, föltorlódott ott a túlsó oldalon, ennek a állapotnak most vége, mert döntés született a tegnapi, vagy a mai napon, részben a sürgetés, részben a szorgalom, részben a félelem egyének eredményeképpen most végre van egy döntés arról, mert a pénz már régóta megvan, hogy akkor végre azt a hidat kiszélesítjük, lesz rajta gyalogrész is, és át lehet rajta majd biciklizni is. Tehát ez egy, maga ez a történet, ez alkalmat ad nekem arra, hogy elmondjam, hogy hozzá kell szokni. Mi, akik vezetők vagyunk ebben az országban, hozzá vagyunk, de akik kevésbé töltenek vezető pozíciókat, nincsenek még hozzászokva ahhoz, hogyha az ember valamit csinálni akar, akkor ellenállást kell legyűrni. Talán itt elmondhatom, hogy meg kell békélnünk azzal, hogy végülis ez egy ulti ország, aminek ugye mégiscsak az a lényege, hogy ha valaki akar csinálni valamit, akkor ketten összefognak, hogy ne sikerüljön. Egy másik vízitúra megálló helyet még tavaly szeptemberben adtak át a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei Vásárosnaményban. Itt az önkormányzat egy 10 személyes sárkányhajót, valamint több kajakot és kenut is vásárolt. A Felső-Tisza víziturizmusának komplex fejlesztésére mintegy 400 millió forintot fordít a magyar állam.